önkormányzati ünnepségünket, nemzeti imánk, a himnusz éneklésével kezdjük, zenei közreműködő a Calvin zenekar. Szeretettel üdvözlök mindenkit, aki eljött ebben a szeles időben, hogy együtt ünnepeljünk, illetve emlékezzünk el a szomorú és mégis szép napra. Kedves emlékező közösség, hölgyeim és uraim! Köszönöm, hogy itt lehetünk együtt emlékezni. Hálás vagyok mindazoknak, akik közreműködésével mindez valóra válhatott. Számítok mindenki segítségére a jövőben is, mert csak együtt lehetséges kakucsot még barátságosabbá, kényelmesebbé tenni. 1956. október 23-a az a nap, amelyen a békésen tüntető egyetemisták közé lövetett a kommunista vezetés. Így vált a forradalom kezdő napjává ez a dátum. A tömeg feloszlatására kivezényelt AVH és a honvédség fegyveres osztagai közül sokan átálltak a felkelők oldalára. Más helyeken is hasonló módon jutottak fegyverekhez a tüntetők. Menthetetlen módon, így már másnapra véres harcokba torkollott a békésen induló forradalom. A túlerővel szembeni szabadságért vívott harc fájdalmasan sok áldozattal járt országszerte. November 4-én megindult az orosz csapatok támadása a főváros és más nagyvárosok ellen. Heves harcok és véráldozatok árán megszállták a katonai épületeket, lefegyverezték a magyar hadsereget, és felszámolták a fegyveres nemzetőr alakulatokat. November 11-ére már az orosz csapatok leverték a magyarok 20. századi szabadságharcát. Példátlan kegyetlenséggel torolták meg a nép szabadságvágyát. Oly közel van ez az ünnep, hogy vannak közöttünk olyanok, akik emlékeznek még ezekre az időkre. Olyanok is, akik részesei voltak, vagy olyanok, akiknek családtagja is áldozat. Ezért nehéz ezt a napot egyforma hevülettel ünnepelni. Minden elesettnek volt anyja, családja, akiknek máig hiányzik egy valaki a karácsonyi asztal mellől. Tisztelegjünk 56 hőseinek emléke előtt, akik hazánkért áldozták életüket. Láthatóvá válik,
Váci Mihály, szeressetek! Szeressetek! Érezzem igazamban! Sokszorozzatok közös igazamban! Szeressetek! Én nem vagyok magányos, de az igazság csak erővel hatásos. Ha nem csak bizonyíthat, meg is óvhat. Amíg mást védek, engem is karolnak. Szeressetek! Kapjam vissza, amit adtam! Szerettem elmét faldosó haragban, szerettem szívet öklöző dühökben, kiket öleltem, azokért ütöttem. Szeretni nem lehet haragok nélkül. Kit szeret az, ki mindenkivel békül? Az igazságot diadalom éri, s ha elbukott, csak szánalom kíséri. Elég volt már annyi világra szóló bukott szent ügyből, vert forradalomból. Elég volt már a dús úri okosság, melyel ma is annyi bajunk okoznák. A bénák, ravaszok fontolgatása. Vágyni ingyen jövő Amerikára. A gyalázatos ajkú jobbra, balra lesni, hogy gesztenyénk más kikaparja. Elég volt már a sóhajokból párolt koncepciókból, zöld teóriákból. Az így kellene, és ha úgy lehetne programja attól, ki béna a tetre. Mit ér a tan, az eszme, forma, szépség, ha érveitől belénk mar a kétség? Olyan igazság kell, amely a tiétek. Nem csak igaz, szép, de megőriz, éltek. Nekünk már az az eszme kell, mely győztes, melytől nép gazdag, honnya erős lesz. Nekünk a most fogant, teremni kezdő gondolat kell, mely már virágzón felnő, s termő erők, teremtő ideálok, a gyümölcsöző önfeláldozások, a megváltást hozó megfeszülések, a győztes próféták kellenek a népnek. Az öblő koponyal, sebeinket
meggyógyítja szíved. Sveződik majd átadodkodás, de addig szüntelen, végésen nemzetem. Nézd a sok csillagot, legyen oldott, mert hatott ragyog. Nézd meg a lényegét, fogjuk egymás kezét, fogjuk egymás kezét, ahogyan soha még. Tart magad nemzetem, mi voltak rendesen, ellopva feladnak dolgok, pusztítnak képtelen. Így jók a kedveden, titokkal neve.